Sziasztok! Egy korábbi alkalommal a fix önsúlyos szerelékekről beszélgettünk a matchbotok kapcsán, most pedig egy mélyebb vizek horgászatára alkalmas csúszószereléket szeretnék bemutatni nektek. Szintén egy 420-as matchbotra van ez a szerelék elkészítve. Ez a tavalyi év vége felé a Matyéren volt még használatban ez a szerelék, pontyozásra használtam. Az orsó szintén egy 50-es méretű orsó, 18-as süllyedő zsinórral feltöltve. Itt viszont már egyértelműen nagyon fontos az, hogy a 18-as süllyedő zsinór elé legyen monofil nem süllyedő zsinórból egy 7-8 méternyi bekötve, vastagabb, ilyen 20-as, 22-es zsinórból. Mindjárt kitérek arra is, hogy ez miért fontos. Ez az úszó, amit ezen a szereléken láttak, ez egy elég testes, elég nagyméretű, 25 grammos, pávatollas slider úszó, egy teli pávatoll véggel. Nincs elfinomítva a dolog, de ennél a szereléknél nem a finomsága lényeges. Itt az a fontos, hogy áramló víz esetén, amikor a szél megmozgatja a vizet, illetve amikor lent fenéken szeretnénk felkínálni a csalit a halaknak, akkor egy viszonylag nagy úszó segítségével tudjuk ezt megtenni, méghozzá úgy, hogy jelentős zsinórsúlyozás is van a szerelékünkön. Ez a 25 grammos úszó, önsúlyos úszóból elég sok, több mint a fele ki van szedve az önsúlynak, a lamellákból rengeteget, több mint a felét kivettük, és egy slider adaptert lett a fix rögzítő helyére téve. Ennek az a jelentősége, hogy ezt fel tudjuk fűzni a zsinórra, és csúszó szerelékként tudjuk ezt az úszót használni. Nagyon fontos a zsinórsúlyozásnál, hogy ez minél tömörebb, minél masszívabb, egy darab súlyból készüljön. Ezt nagyon jól be kell lőni az úszó méretéhez, úszó súlyához képest, és ezt az olmot, ez egy 12 grammos gömbólom per pillanat, ami fönt van a szereléken, ezt teljesen fixen kell rögzíteni a slider szereléken. Ez megoldható ilyen Magic Globe olmokkal, amit rá lehet nyomni a szerelékre. Én jobban szeretem a sima furt gömbolmot, amit úgy rögzítek, hogy a furatba, a zsinór mellé vékony gumit, botgumit húzok be, és ez rögzíti a zsinóron ezt a gömbolmot. A gömbólom alatt közvetlenül van egy miniforgó, amire egy szilikoncsövet húztam föl, miután belekötöttem egy közel 20, inkább 22 centis erőgumit. A probléma, ami szokott előadódni ennél a szereléknél, az, hogy dobás közben a zsinórnak az alja feltekeredik az úszó köré, és hogyha egyszer meggyűrődik a damil, ami emlékező módon gyűrődik meg általában, akkor az egyre újabb gubancokat generál. Viszont az erőgumi, amit a féderhorgászatból mentettem át, hogyha abból kötöm meg ezt az úszó alatti 20-25 cm-es szakaszt, ezt ha ne adj Isten egyszer felgubanclódik, mivel ilyen gumiszerű anyagról van szó, ezt ha lebontom az úszóról, lefordítom róla, egyrészt sokkal könnyebb legubancolni, másrészt utána teljesen síma marad, nem gyűrődik meg, és nem okoz újabb gubancokat. Az erőgumi hurokban végződik, és ez a hurok utána egy másik hurokkal összekapcsolva egy vastagabb zsinórban folytatódik. Itt a szerelék használhatósága miatt, mondom, ez a 20-as, 22-es monofil zsinór, ez az a méret, ami ezeket a dobásokat, a dobásokkal járó gubancokat viszonylag jól viseli. Látható, hogy a főólomra ül rá maga a csúszóúszó, a főólom gyakorlatilag az alsó ütközője az úszómnak, és alatta egy ilyen jó 70 cm-es szakasz következik, ami részben egy ilyen 25 cm-es erőgumiból, és utána pedig vastag damilból folytatódik. Az miniforgó, amiben majd a horogelőke lesz behurkolva, gyakorlatilag az alsó ütközője a jelzőolmoknak. Itt a jelzőolmok sincsenek nagyon elfinomkodva, gyakorlatilag két 4-es méretű sörét alkotja, plusz a miniforgónak a súlya. Minden azt a célt szolgálja, hogy a szerelék az olmozásánál fogva gyorsan csúszson be, gyorsan álljon be, és a csalit fenéken tudjon fölkínálni.
Ez általában nagytestű dévéreknél, kárászoknál, illetve pontyozásnál jön be. Ezeknek a halfajoknak, ezeknek a méretű halaknak a horgászatánál lényegesek ezek a dolgok. Amit még megemlítenék, hogy itt a miniforgóra, és ahogyan rá van kötve az erőgumi, itt erre a szakaszra egy vékony, fekete kis szilikoncső rá van húzva. Ez azt szolgálja, hogyha itt hurkolódna, gubancolódna a dolog, akkor minél könnyebben le tudjon csúszni a visszaforduló zsinór, és lehető legkisebb esélyt adjuk meg arra, hogy gubanc keletkezzen a szereléken. Mivel csúszó szerelékről van szó, ezért az úszónkat a megfelelő vízmélységnél a csúszásának a lehetőségét be kell határolni. Ez itt egy pici kis cérnaütközővel van megoldva. Egy ilyen pamut alapú cérnaütközőt szoktam használni, 3 menetes csomóval kötök egy pici csomót a zsinórra. Ez amikor víz éri, akkor gyakorlatilag megdagad, és szinte elmozdíthatatlanul rádagad a zsinórra. Ezzel tudom a szereléknél a mélységet beállítani. A horogelőke az egy picit itt vastagabb, 16-os előke és egy viszonylag vastagabb húsú 12-es horog található a szereléken. Ez kukoricacsalihoz lett kialakítva, ez a viszonylag vastagabb előke és a nagyobb horog, és a hossza is rövidebb, mint a fixúszós megyszereléknél, amit mutattam, hiszen itt nem az a cél, hogy szépen lassan lebegjen a fenékig a csali, hanem az, hogy lehetőleg minél hamarabb beérjen fenékre, és minél hamarabb ott meg tudjam állítani. Ezek a nagytestű halak általában már nem szaladgálnak, nem rohangálnak a csali után, hanem szívesebben veszik, hogyha a fenéken kínálom fel nekik a csonti csokrot, és esetleg a kukoricát, vagy a gilisztacsokrot, ami nekik a kedvenc csemegéjük, és jól fogható velük. Ezekkel a szerelékekkel általában mélyebb vizek horgászatát is meg tudjuk oldani. A picike kis cérnaütközőt akár még 1-2 menet erejéig az orsóra is föl tudjuk tekerni, így egy 4-20-as vagy pláne egy 4-50-es bot esetén akár 6-7-8 méter mély vizet is gond nélkül meg tudunk velük dobni. A fixúszós szereléknél is nagyon fontos, viszont a slidernél elengedhetetlen az, hogy miután a szereléket eldobtam, az szépen egyenesen simán repüljön, és ez biztosítja azt, hogy az úszónak az önsúlya és a zsinórra helyezett súlyozás az egy pontban van, ez vezeti meg az úszót a dobás közbe, ez biztosítja azt, hogy ne kóvályogjon az úszónk, illetve a szerelékünk gubancot okozva, viszont nagyon fontos az is, hogy mielőtt a vízre, a kívánt helyre beérne a szerelék, mutatóujjal a lefutó zsinort meg tudjon fogni, és mielőtt a vízre érne a szereléken, az úszó alatti zsinórszakasz ennek a megfogásnak a következtében szépen kiterüljön, egyenesen kerüljön rá a vízre, és ha ezt ügyesen jól végeztük el, akkor nagyon szépen lehet látni, ahogy a zsinór elkezd szaladni, ahogy az ólom áthúzza az úszón, és egészen fut addig, amíg a főólom be nem ér a megfelelő mélységbe, azaz az úszó meg nem akad a felső ütközőn. Nagyon szeretem ezt a fajta horgászatot itt a környékünkben használni, például a medencés kikötőbe téli időszakban, ahol 5-50-es víz van, és tele van általában jó testű dévérekkel, pontyokkal, és általában mindenféle ilyen mélyebb vízre tudom ajánlani ezt a szereléket. Nagyon érdekes, hogy ennek a teli pávatol antennának köszönhetően lassú áramlású folyókon, mint például az őszi alacsony vízállásnál szinte alig vánszorgó Tiszavíz, sokszor ilyen 6-8 méteres mélységbe gyönyörűen lehet úsztatni ezzel a slider szerelékkel. A lehetőségek kimeríthetetlenek, csupán a horgász fantáziája szab határt, hogy hol és miként lehet ezt a slider szereléket alkalmazni. Reméljük, hogy majd a gyakorlatban is be fogom tudni majd mutatni ezt nektek. Viszlát!